Sziasztok! Először is szeretnék egy közérdekűt. Nem, először is szeretettel köszöntök mindenkit. Ugye ez egy nagyon speckó születésnap, hogy itt lehetett velünk, és itt volt velünk Jane és William. Menjek arrébb, oké? Köszönöm. Észrevettem. Na, és itt vannak ugye a szerbiai DXN-es csapattársak. Teljesen másik vonal, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy közös élmények kötnek össze bennünket. És ugye Mariájukkal együtt voltunk Dubajba. És reméljük, hogy megyünk újra. És itt a szünetben, a fotózkodás közben talált valamelyikőjük egy Ezüst című fülbevalót. Úgyhogy ha valaki úgy érzi, hogy itt elhagyta, akkor itt van nálam. Oké, itt van nálam, jó? Jó, na, ennyi közérdekűt. Aztán a gratulációk. Szívből gratulálok mindenkinek, azoknak is, akiket ismerek, és azokat is, akiket eddig nem ismertem. Különösen a Star Agenteknek, a sajátjainknak is, mert én is emlékszem arra, amikor először színpadon álltam, és átvettem a Star Agent kitűzőt, és az valami fantasztikus élmény volt, ahogy a közösségi oldalakról ismert, illetve itt már megismert DXN tagok, és engedjétek meg, hogy kettőt biztos, hogy név szerint említsek, az egyik a már nem köztünk lévő Kaufmann Ili, a másik pedig Deli Erzsike, akik elsőként jöttek gratulálni nekem, ahogy lelépdeltem a színpadról friss essáként. Fogalmam nem volt, hogy ez mekkora élmény, amikor így meggratulálnak olyanok, akiket szinte nem is ismersz. Én azt kívánom azoknak, akik most vannak itt először, hogy minél hamarabb éljék át az Essával járó örömöket, és aztán haladjanak tovább az utukon. Ahogy Erzsike is tovább haladt, és igazán gyémánthoz méltó beszédet mondott, szívből gratulálok, Erzsike, nagyon-nagyon megérdemelted már. További méltatást akkor szándékozok Erzsikéről mondani, amikor majd több időm lesz, és Edith is gyémánt lesz már, és akkor majd a kettőjükről együtt. Jó. Ami üzenetet hoztam nektek, az az, hogy én 15 éve vagyok DXN tag, tehát az enyém se egy gyors út, mint hogy csak sem volt gyors. Őt is nagyon vártuk már, ugye? Akik ismerjük. És nekem is minden egy DXN-es 3-1-ben kávéval kezdődött. Amit mai napig hálásan köszönök Juditnak, aki aztán ugye a szponzorom lett. És minden eddig kapott segítséget, támogatást neki is, Józsiéknak is, mint felső vonalnak, a többi vonalnak. Úristen, mekkora élmények voltak ezek a roadshow előadások Szabiékkal. Aztán a példamutatás, Zoliék, Csilla és Zoli, fantasztikus, amit művelnek, és végtelen nagy hála és köszönet ugye a Kócsó házas párnak, mert különben most nem lennénk itt. És 15 év alatt egy ember életében rengeteg minden történik. Én is voltam adjunktus, aztán lettem docens, aztán volt vállás, aztán férjhez ment a nagyobbik, aztán költöztem Bécsbe, tehát így megvolt az élet sava borsa, hullámvölgyekkel és hegyekkel. És változtam, rengeteget változtam, aki a kezdetektől ismer, azt tudja. Nagyon sokat jelentett útközben a spanyolországi vezetőképző 23 november, és aztán most 24 novemberében a dubai tábor. Mert megkóstoltam, hogy merre tovább. És megint csak azt mondhatom, hogy kóstoljatok bele minél előbb, hogy milyen egy vezetőképző tábor, milyen elitszállodában élvezni azt a bánásmódot, azt az ellátást, tanulni azokból az előadásokból, a világ legjobbjaitól tanulni, illetve általuk képződni. Fantasztikus élmény volt. Aztán, hát így külsőleg is átalakultam. Egyrészt ugye volt egy nagyon nehéz időszak a 84 kilóval,
minden szinten kimerülve, nem is olyan rég. És hát Jane által került Zolihoz ugye az Enzymix recept. Zoli megosztotta az ezzel kapcsolatos sikereit, és akkor én nagyon rövid idő alatt 84 kilóról 69-re fogytam. Az Enzymix segítségével, és még néhány elhatározással. Ami nem jelentett egyébként nagy megszigorításokat, tehát megtehető bárkinek. És az elmúlt időszakban megint visszajött néhány kiló, és úgy voltam vele, hogy na, akkor kezdjük el újra az Enzymixet. Hát mivel most nem volt rajtam akkora felesleg, kicsit gyorsabban indult meg a fogyás, és nagyon látványos eredményekkel néhány hét alatt. Úgyhogy ezt most akkor még folytatjuk egy kicsit, és akkor menjünk vissza 69 kilóra. Aztán ugye az öltözködés, vagy az, hogy másképp akarok megjelenni, hogy ez a stílus sokkal inkább én vagyok, mint a korábbi, és bologassatok, léci, hogy ti is így látjátok. És jut eszembe, a fülbevaló a fülembe, az Dubajba vettem azért, hogy majd akkor veszem föl először, amikor Edith Gyémánt lesz. Hát Erzsike megelőzte, de akkor átkonvertáltam, ugye, mert hát mindig lehet változtatni egy döntésen. Hát mondom, akkor jó, vannak az Erzsére fölveszünk. Na, és a változások után az állandóságról a 15 év alatt egyetlen egy dolog nem változott. Az pedig az, hogy csatlakoztam, és minden nehézség, kihívás, vagy éppen öröm és más jellegű siker ellenére én maradtam, vagyok, és leszek a DX-emben. És ha valaki úgy érzi, hogy inspirálólag hatnak a gondolataim, vagy az, ahogy most itt állok, és még nem találkozott vele, ezt a könyvet kevesebb, mint 30 nap alatt tokkal, vonóval készítettem, írtam és adattam ki, akkor, amikor 7 évvel ezelőtt gyémánt lettem. Bárki úgy van vele, hogy szeretné olvasni az addig tartó utat, a történetet, egy kis személyiségfejlesztést, meg egy kis módszertant, annak szeretettel ajánlom, keressen érte bátran. És akkor azt kívánom, hogy legyetek még nagyon sokáig is DX tagok, és haladjatok az úton.